Ön meddig menne el egy páratlan receptért? Zsidek László akár az ön konyhájáig is. Jön az ízvadász, a legjobb ételek fáradhatatlan kutatója. Jöjjön, kedves Laci bátyám, jövök. Egyre divatosabb a kerti grillsütés, de a kerti kemencesütés miatt a Hortobágy szélére jöttem Pista barátomhoz. Mit fogunk kemencébe sütni? Mit ajánlasz nekünk? Hát egy parasztanyán egy kis füstöltusok, füstölt Igen, kolbász, láttam, hogy savanyú, elhoztad a kampos botadat, ami fogyasztható. kis savanyú káposzta, tehát végül is mindig van kéznél, amit könnyen összedob az ember, aztán még a kemencébe egy vászonszirkébe összefő, addig iszogatunk egy pár kortyot. Tehát van egy cserépedényünk, aminek az aljába beletesszük a savanyú káposztát, utána egy kis rizset szórunk rá. Ez fogja a levét fölszedni. Így van. Eleink Aztán ezt árpagyöngyel készíthették, gondolom, vagy burizsal a búzának. mi is szoktuk, mikor mi van kéznél. Oldalas darabkákat teszünk bele, karikázunk mellé akkor egy pár kis mangalica kolbászt, csak úgy az íze miatt. Ez egyébként kezdőházi asszonyoknak is ideális, mert hogy nagyon könnyen és gyorsan elkészül. Egy kis savanyú káposztával lefedjük, egy kis pici piros paprikával, megszórjuk a tetejét. Kemencébesütésnél érdemes tudni, hogy a nedvesség eltávozik, tehát bőven adjunk mindig, nehogy megégjen az ételünk. Lezárjuk, és várjuk, hogy elkészül. És most jön az, hogy kocintunk a nagy fáradalmakra. Most jön az, hogy kocintunk a nagy fáradalmakra. Így. Kedves egészségedben! Na nézzük az alapanyagot, hogy ki készül itt majd. A malacok még csíkosak. Igen, nagyon sok vendég hisz azt, hogy vaddisznóval van keresztezve, de nem, amennyi mangalica megszületik, az kicsi korában mind csíkos, aztán később válik külön a három fajtája, van a szőke mangalica, a fecskehasú és a vörös. Hát akkor eltelt egy kis idő, és hát megnézzük a kemencébe, hogy mit is főztünk. A levét elfőtte, kóstoljuk meg, hogy mit főztünk. Ó, nézzük csak! Kitűnő illata van. Megtejfölözzük. Lacikám, kedves egészségükre!